Somebody that knows somebody that knows something about it. And I want answers now. Who, what, where, why? See, a lot of dudes like to act the fool now. Get on live, but that ain't my style. Now who he gon' get and what he gon' do? Run up on me. De folytathatjuk. Legyen feltétlenül. Mutassa be a fegyverét útból, hát az előző riport szar lett. Hát, ez egy MP5. Igen. Rá is van írva. MP5, de hát ez a Red Dot-ra van ráírva. Tudom, de ez is MP5. Igen. De meg tudom mutatni a dobozát. A dobozát? Az, jó. az is rajta, hogy MP5. És mit tud ez a... Hát, tud lőni, gondolom? szépen így jobb és bal kezes. Tehát jobb és bal kezes. Tehát, vagy sák, például makonul. Vannak ilyen előítélet. Na, és akkor van egyes lövés. Igen. Meg van sorozatlövés. Remek. Meg van olyan, hogy nem lőhetsz. Jó. Van rajta egy ilyen taktikai markolatszerűség, amit így rá kell csavarozni. Azt lehet rajta előre-hátra, vagy akár be is venni. Hát igen. Itt van egy sima, helyette egy high-chapter, amiben 200 darab golyó fér bele. Itt kell tekerni. A megszokottnál ellentétes irányba, mert ezt előre kell. Itt van egy kókányolt tus, ami nem eredeti, hanem egy régebbi MP5-ről származik, és úgy lett rárakva. Remek. Akkumulátort és ez miben előagyban, meg hátra is, igen. Ebben segíti? Mit segít? Hogy két akkumulátort tud a fegyverben cipelni egy időben. Hát, mit segít? Mit? Hát az előbb mondtam, nem figyel? Nem figyeltem, nem. Hát az, hogy két akkumulátort tud egy időben cipelni a fegyverben. Hát igen, az eléggé szar. Nem nehéz tőle. De nincs benne, csak egy. Egyébként meg 3,5 kiló körül van, kicsit kevesebb. 3,5 kiló. Kicsit kevesebb. De majdnem annyi. Hatótáv az mekkora ennél a fegyvernél? 49 méter. 49 méter, pontosan 49 méter. 49 méter. Ez egy ilyen bűvös szám, gondolom. Igen, ez a 49. Ez a 49, és mit jelent ez a 49? Hát azt, hogy... Jó, azt most átjövünk ide a következő. Te se tudod, mi a 49. Következő riportanyaggal vagyunk. Hát, jó napot kívánok! Nyilatkozni nekem. Ön mit tud nekem itt nyilatkozni a fegyveréről magáról? Látom, hogy AK-47-ese van. Pontosabban. Egész pontosan az. Igen? Igen. És mit tud ez a szerkezet? Hát lehet vele lőni, tusolni. Tusolni? Ha arról van szó. Mit tud ez a tus? Az tusoláson kívül? Hát például látja ott azt a makit. Melyiket? Miért kapta ezt a nevet, ezt a becenevet, vagy így? Hát mert ezt a nevet kaptam. Szülőszobán ezt kaptam. Szülőszobán? Megmutatnák kamerának a kicsit a fegyverét, hogy látom, van rajta valami elég egzotikus berendezés a tetején. Ez pontosan mi? Hát ez kérlek szépen Red Dot. Milyen típusú? Mit tud? Hát olyan prototípusú. Prototípus? Oha! Ez ilyen új fejlesztés. Új fejlesztés. Tökéletes. Tiszteletem. Nem fél az ellenségtől, hogy felfedezik magát? Ahogy nem. Jó. Hány ellenfele van? Egy sincs. Nem úgzott, hogy 3 van? Got me swinging Chrissy and Hennessy bottles in the club, and my thug homies going for your Skrilla. Don't get it twisted with that overnight celebrity. You better be scared of me in my city, I'm a killer. I'm a player, you just a square. See, once that Hennessy in the whole industry is my enemy.